Tessék, srác, látom kitört a frász, mert a citusok jönnek, és ők hárman az ász. Oké, figyelj, oké, felesleges ez a cseve, itt a lányok, sikereket látok, a big time rush, ki a fenét érdekel? Olyan ismerős, a régi lemez, csak elég már a falon. Ütni nem ér! Szóval, hogy ért véget a Boys in the Attic? A Boys in the Attic, vagyis BIA volt Gustavo Rock producer első sikere. De hamar kiesett a Pixisből, és elküldték a cégtől, miután leszerződtették az Angelt. Ez van ránk is! És most hol vannak? A BIA LA-ben lakik, és a nagy visszatérésre készül. Terkép. Biztosan ez az a hely? A rajongóik szerint, akik éppen 9 főt számlálnak. Quick time rush. Már vártunk titeket. Na jó, menjen a golyó.